Várjál. Az a kettő egyben volt, akkor az a kettő az a baconös. Igen. Nyisd ki. A Lucky Moholból rendeltünk 2 bacones hamburgert és egy sima klasszikot, azaz klasszikus hamburgert, és akkor megnézzük most, ez egy exkluzív videó, mivel ők a sorozatunk után nyitottak meg, és nem volt rá alkalom, hogy leforgassuk a videót, így úgy gondoltuk, hogy 3 hét után mi van, Kori? Így úgy gondoltuk, hogy 3 hét után mégiscsak illene őket is betenni a sorozatba, attól függetlenül, hogy a Kornélia nevet. Jó étvágyat mindenkinek! Amit még mellé készítettünk, ono što smo pripremili još uz to, Ennyi maradt. malo je ostalo, ali je rebrasti krompir i to je to. Ništa, idemo da probamo. Jó nagy. Mennyit kaptunk fiskális számlát is? Hozd el, azt mutasd meg. Tetszik, hogy ilyen puha a lepény. Szóval kaptunk fiskális számlát is, és összesen 1150 dinárt fizettünk, Házhoz szállítva, házhoz szállítva, megbeszélt időben. de az nincs főszámolva, ingyenes a házhoz szállításuk. Persze. Most 400 dinár a bacon burger és 350 a klasszik. Jó. Szerintem nem egy... Jó étvágyat, prijetno svima. Kóstoljuk meg. Hát de én nekem csak saláta van. Ja, hát akkor azért van, mert a Koriát pakulta neked. Jaj, de. Mekkora paradicsom. De mekkora, milyen nagy a... A lepény az jó, én még a húson nem értem. Később. De? Hát a tűzben össze. Jó, mindegy, leszettem. Lepinja je jako dobra, ukusna, sveža. Međutim, još nismo stigli do mesa. Naručili smo 2 hamburgera sa, kako se zove? Bacon, Sa baconom, da, sa slaninom i jednu klasičnu. Do sad je okej. Baš az van súlya. Boga mi, što možemo da kažemo da ima, kao što sam i prethodnih video rekao, ima kilažu. Lepo, dobro je sastavljeno. Šta je sad tu interesantno? Nema ništa iskomplikovano. Znači, najjednostavnije na domaći srpski način napravljeno i to funkcioniše. I to je to. Na? Semmi elkomplikálva. Nincs semmi. Nincs el, hogy... Meg nincs semmi kispórolva. Tényleg, hogy azért basszus, ekkora jó van nagy, de azért nem. Hanem ez le van egyszerűsítve, és ez így jó. Ez egy jó Egyszerű és nagyszerű. kiespalica. Ennyi. Ennyi. Ez egyszerű és nagyszerű, és tökéletes. És ebben az árba ez mondhatni, hogy nagyon-nagyon kiadós. Hát így kell csinálni, nem kell komplikálni, nem kell filozofálni. Ez a baj, hogy sokan elfilozofálják a dolgokat, ugye? A fejét meg szerintem az is nagyon jó, hogy friss zöldségek vannak Én nekem azt benne. tetszik, hogy ez annyira parasztos hazai, ebben nincs semmi elkomplikálva. Meg az árát szerintem furra megéri. Szóval, hogy Ja. 350 dinár egy ekkora jó, most már talán nincs Nem. Az kevesebb. Nem, ez 350, ez 400. De az, hogy bacon is van benne, jócskán, nagy, meg finom. Nagyon jó.
Azt én tudom, hogy szütmalok, meg jobbra-balra. Tehát ez egy exkluzív kiadás. Miért exkluzív? Mert amikor mink a sorozatot folytattuk, csináltuk hétről hétre, akkor ugye eljutottunk arra szintre, hogy az utolsó 2 vendéglő, hamburgeria, pizzeria, teljesen mindegy, minek nevezzük. Igen, azok nem vállalták a házhoz szállítást. Onnantól kezdve azt mondtuk, hogy mi 2 hétig próbálkoztunk velük, nem tudtunk eredményre jutni, és akkor be is fejeztük a sorozatot, az egészet. Valamint, mikor mi befejeztük, 3 hétre rá megjelent egy újabb cég, aki gyors kajával foglalkozik. Első alkalommal rendeltünk, és nagyon-nagyon-nagyon meg voltunk lepődve, és akkor úgy voltunk vele, hogy oké, akkor most csinálunk egy exkluzív külön kiadást, mert megérdemlik, mert nem kell gyerekek semmit se elkomplikálni, egyszerű, nagyszerű és finom. Znači toliko. Znači, mi kad smo obustavili sve ovo, za 3-4 nedelje, otprilike sad ne znam tačno, otvorila se nova hamburgerija ovdje u molu. Dobra cena, dobar kvalitet i iskontali smo da tu ne treba ništa specifično nešto da bude i ekstra, nego napravljeno na srpski način i to je to. I to funkcioniše. I fino je, lepo je. I ja sad tu znam da kažem, znate i vi koje smo ocene radili, a ako ne znate onda odgledajte naš serijal. Most őszintén én nem tudok róla többet mondani. Szóval, hogy elmondtuk, egyszerű, nagyszerű, nincs túl komplikálva, nem kell semmi különlegesség bele. Frissek benne a zöldségek, meg... Időbe jött. Időbe jött. Nagyon jó árba van, kész. Az ára, igen, meg az, hogy 400 dinári van benne, bacon, sajt, minden, amit akar az ember, szerintem az nagyon... Szóval, hogy megéri az árát. Igen, szóval... U današnje vrijeme ja se slažem sa ćerkom, sve što je ona rekla super, ne treba tu ništa isfilozofirati, sve je jako dobro, sveže, imamo i kilažu, kako bi ja rekao, cena je ekstra, dostava je super brza, znači ne treba tu ništa razmišljati i nećemo ni filozofirati, mislim što se mene tiče. Meni je ovo 10 od 10. To je moje mišljenje. Idemo dalje. Jó, Lori? Hát nekem amúgy ízlett, csak az, hogy az enyémmel kicsit kicsi volt a hús, de amúgy Amit még tetszik. Hát jó, de... Hát ez nagy, igen. Igen, hogy kicsit nagy a... Szóval túl nagy a lepény a húsról most így Igen, például. nálam például. Szóval nekem minden jó volt, csak az, hogy a hús kicsit kicsi volt a lepényhez képest, de amúgy finom volt meg minden, szóval én adok rá egy 9,5. Oké, szuper. Rami? Nekem is annyi, hogy a lepény amúgy nagyon finom. Szóval bárhol is veszik, az szerintem nagyon jó. Csak kicsit nagy, szóval kövér a lepény. De az jó, meg minden, csak a húshoz így viszonyítva kicsit. Na, figyelj, én azért adtam 10-ből 10-es, mert nekem ez így bejön. Őnek is bejön, meg 9,5, neked hány? Nekem is 9,5. Znači, ono što smo rekli, iako je ovo mesto u molu, meni je od 10 desetka, 9,5 čerki, 9,5 drugoj čerki. Ništa ljudi, to je bilo to, exkluzív izdanje, ez volt emberek egy külön kiadás, mivel később nyitott egy helység, mint ahogy mi befejeztük a sorozatot. Köszönjük szépen, hogy velünk tartottatok, megadtuk az osztályzást, élvezzétek, egészségetekre, sziasztok, ciao ciao! Sziasztok! És Szüpszki? Ciao!